Na szóval mindenkinek vagyok, és ebben a videóban szeretném megmutatni, hogy kell linket rakni le a leírásba a telefonon, aki nem tudná. Először is azt csináltok, menjetek be a playáróházba, és írjátok be, hogy ezt írjátok be, és ja, ebbe belément, vagy hát nem kell belémenni, miután ez megvan, akkor így jöntek. Azt csináljátok, hogy például csinálok egy hülye videót magamról, az már meg is volt, hogy teszteltem, hogy tényleg jó-e. Ez itt van ez a videó. És de ez nem fog, természetesen le fogom törülni, nem fog ez. Egyszerűen csak meg akarom mutatni, és rámenjünk így magamra, vagy nem így kell, hanem így, ahogy videót kell feltölteni. Például erre rámegyek így tényleg egy ilyen hülye videó, de ez nem lesz rajta. Cím, nem tudom megni. Oké. Beírunk kicsit címét. És ide leírás, én azt fogom most csinálni, hogy átváltottam, de a GoBoard billentyűzet beállítás. Így. Beállítom, kész, jó, itt be kell állítani. És így, és itt van ez a kis, erre a Google-re rá kell nyomni, de be kell állítani a Google-t. És például lerakom a füttyös linkit, mert ezt kipróbáltam, vagy mit tudom én, valamit írunk be, vagy például Toid és srácok, így itt és itt a linket le tudom rakni, például ez ide lerakjuk, mert már nincs hely, és itt van, és Aptoid link, és így van, és basszus, így. Így, és be is töltődik, igen. De ne tedd fel a YouTube-ra. De felrakom. Hát nem. Így, és itt van, lássatok, ide rámész, és egyből téged ki is dob az Aptoid linkjénél, vagy hogy mondjam. Csak lassú, nagyon igen, pont ennél is kell, és akkor Aptoid telepítés. Én nem fogom ezt telepíteni, most nem már nincs a helyem. Csak már hát igen, a GoBoardot letöltöd így, beállítod annak az innen, a Google billentyűzet, meg milyen Samsung billentyűzetem, úgyis be is fogom állítani, azt úgy kell visszaállítani, hogy például belémész abba, hogy YouTube, nem is kell semmit se csinálni, és csak például csinálsz egy ilyen betűt, vagy hát én nem is írsz semmit, így ezt feladja, így ezt le kell itt húzni, és billentyűzet kiválasztása, és Samsung billentyűzet. Ez mindig ez a videó ennyit is lett volna, meg egy like, meg egy dislike, szavazok. Merre jársz? Most ugyanis órától. Sajnálom, nem tudtam elmenni hamarabb, de ígérem, siet.